mielőtt erre a zenére rákattintanál. A kurva anyádat. Megettem a kakimat és nagyon finom volt a kurva anyád. Noel összefosta magát, mert autista, fogyatékos, retárdált, dankóros, balfasz, Leonidász a kokót szívja, Noel a szart zabálja, egyszer volt, hol nem volt, bazd meg, Heréden voltunk és kiraboltuk a családot, kokszos Leoniász megverte az anyukádat és apád a budiban bujkáltang a bugyiban, mint szaros vaszú, mert tudta, cigányokkal nem szabad baszakodni, mert Leonidász és Farkas Schauer erősebb a Mike Tysonnál, bazd meg, ja, és 10 random tény, amit nem tudtál. Első kicsi a kukidja, meg a második eladtuk a kocsidata. Vastelepen egy 300k-ért és a harmadik halálra vertük a kistesúdat, de a negyediket nem hiszed el, szaros a gatyád, 5. szaros faszú pinaszájú, vagy 6. rejtett autista, vagy 7. ha fiú vagy puncid van, ha lányfaszod, 8. faszos kurva, vagy 9. élettelen toxik, 9 éves, vagy 10, nem lehetsz az arab gangben csíra, szaros faszú pinaszájú.